Úttelep Magyarul Magyaroké Egyesület, ez egy kis egyesület, inkább hagyományőrzés gasztronómiának indult, aztán lehetőség adott pályázni, nyertünk most 4 éve egy pályázatot Szerbia, Romániával, Zentával, ottan bicikliket, úgyhogy nálunk az egyesületnél eljönnek ide autóval, inné van 19 biciklink, amit családi kisebb-nagyobb biciklik, amivel ki lehet itt bérelni, a környéket körbejárni, nem kell, hogy biciklivel jönni mindjárt. Azután mostan 2 éve induló pályázaton nyertük ezt a pályázatot, ami melyen folyamatban. Itten van 4 quad, elektromos skúterek 10 darab, 5 darab gyereknek való skúter, úgyhogy bírunk szép családi programot csinálni az ide látogatóknak. Előre lejelentkeznek, mit óhajtanak, milyen ékelt gondolnának, vagy mit akarnának csinálni, minka szerint, igény szerint megbírjuk a családi programot, ilyen céges, kisebb cégnek egy napos megbeszéli eltöltéseit, ezt megbírjuk oldani, úgyhogy nagyon szép, kellemes napot, a környéket körbejárni kattokkal, vagy szkúterekkel, biciklivel, úgyhogy nem nagyon sok minden van itt a környéken, de egy szép hétvégét, egy szép napot el lehet itten tölteni. Pósa Julianna vagyok, óteleki születésű, és jelenleg is óteleki lakos vagyok. Nyugalmazott tanítónéni, és hát amit tudok mondani erről az épületről, annyit, hogy a falunak nem volt temploma az 1880-as években, és akkor ez imaháznak lett először is felépítve ez az épület. Tehát, és miután a templom felépült 1885-ben, akkor hát a falunak maradt ez a régi épület, és itt az épületben lett iskola. És azóta is, hát most nem tudom pontosan megmondani, hogy meddig működött itt iskola, 90-es években még iskola osztály voltak itten. Mindaddig még az épületet nem vette vissza, vagy át az egyház, mert sokáig nem tudtuk, hogy hova tartozik, hogy az egyházhoz vagy a faluhoz. Végül is kiderült, hogy ez egyházhoz tartozik, és akkor a Dévai Böjte Csaba megalakította először a gyermekotthont, tehát árva és rászorult gyermekeknek, akkor átvette, és akkor át lett alakítva ez az épület, mint gyermekotthon. Még a 2005-ös árvízkor akkor lett felújítva az iskola, az árvíz után, és akkor még tovább maradtak osztályok, meg akkor lett a fürdő rendbetére, meg az 1-4 osztályos tanulók, sőt egy osztály óvoda is volt itt működött az óvoda is, és azután vették át miután már nagyon sokáig vagyis nagyon nagy számba csökkent a gyerekek létszáma, azután átvette a ferencesek átvették, és pár évig működött gyermekotthon. Koznapista próbált az egyesületnek átvenni, hogy legyen székház. Nem sikerült, és utána pedig Molnár Gézának lett átadva, aki hát ilyen szenvedélyes fényképész és régiséggyűjtő volt, és akkor sajnos eltent közülünk Duhár fiatalon, és akkor ő próbált összegyűjteni, és próbálta összehozni ezt a
kis falumúzeumot, hogy végig is maradjon valami érték ebből az épületből is, maradjon Óteleknek látogatható értéke is, hogy többen lássák az ótelekiek hagyományait.